Sziasztok! A következő percekben a hasizmunkat dolgoztatjuk meg, úgyhogy rögtön helyezkedjünk el úgy, hogy tegyük le a talpunkat, és helyezzük a kezünket a fenekünk mögé pontosan, és emeljük meg a térdet. Most engedjük hátra, és húzzuk vissza. Próbáljuk megtartani az egyensúlyt, ne dőljünk túl hátra, csak annyira, amennyire érezzük, hogy még pont vissza tudjuk húzni magunkat. Na, még mehet 8, és hátul, vissza. Nem kell teljesen kinyújtani a lábat, ha megy, akkor azért mehet. Tartsuk a derekunkat, lent és vissza, lent. Jó, és most helyezkedjünk el hanyat fekvésben, és rögtön emelkedjünk, és visszaengedjük magunkat. Fölemelkedünk, és lent, és fönt, és vissza, és fönt, és fönt. Emelkedünk. Jó, és most váltva húzzuk a térdünket, és egyik térd, most pedig a másik. Egészen közel jön a könyökünkhöz. Próbáljunk felsőtesttel is emelkedni. Könnyebb ilyenkor a lábat húzni, de minél jobban fölemelkedünk a felsőtesttel, annál jobban dolgozik a hasizom. Ellentétesen érintjük a könyököt a térddel, tehát majdnem mint az előbb, csak most fordítjuk a törzsünket is, és mind a két láb a levegőben. Próbáljuk a föld fölött néhány centivel mindig megtartani a lábunkat, és még 16. Hogyha nagyon nehéz, nyugodtan meg lehet közben állni, és utána térjünk vissza. 12-nk van még hátra. 11, így tovább, és 10, tartsuk a levegőben, és jön az utolsó 8-unk. Na, még 7, és 6, 5 darab, 4, na még 3, na még 2, és 1, hajrá, hajrá! Oké, fönt a láb, most a lábat húzzuk, és vissza. Próbáljuk fönt megtartani. Ez kifejezetten ide a felső részére megy ez a gyakorlat a hasizmunknak, míg az előző gyakorlat az alsó részére ment. Próbáljuk még egy picikét. Megtartjuk fönt, megfeszítjük, és utána engedjük vissza. És fönt ráfeszítünk, és mehet le a láb. Ez az. Fönt ráfeszítünk, és leengedjük. Nagyon jó. Jó? Tegyük le az egyik talpunkat, ez most könnyebb lesz. Marad fönt a fej, és csak a lábunkkal körzünk. Ez kifejezetten ide az alsó részre hat. Még 4-ünk van, utána a másik lábbal. Próbáljuk minél jobban fenntartani a fejünket, akkor még egy picit a tokánkat is le tudjuk égetni, mehet a másik lábbal. Azáltal, hogy tartjuk a fejet, ez a rész is dolgozik. Még 4-szer, és 3, és 2, és 2 után egy picit nehezebb feladat jön, fölemeljük a kart és a lábat egyszerre. Elengedjük ellentétes irányba, és visszahúzzuk. Csak addig engedjük, amíg érezzük, hogy még vissza tudjuk húzni, és meg tudjuk magunkat tartani az egyensúlyi helyzetben, nem esünk le oldalra. És még mehet 2-2, egyik oldal, és visszahúzzuk, és a másik oldal, és még egyszer-egyszer. Itt dolgozik az oldalsó része a hasizmunknak, a ferde hasizmok, és visszahúzzuk. Jó, és most csak emelkedjünk, és vissza. Marad fönt a láb, és csak fölfelé emelkedünk. Még 4-szer, 4 után még rugózunk fönt egy picikét, és meg is leszünk. Próbáljuk végig, tartsuk, és szorítsuk a fogunkat, és mehet. Rugó, rugó. Összesen 16-unk lesz, és ez az utolsó hasizom gyakorlat. Na, még 8, és 1, 2, 3, még 4, és 2, és 1. Jó, üljünk fel. Kényelmesen nyújtózzunk egy nagyot, legyünk minél hosszabbak, fölfelé toljuk a levegőt, toljuk előre, fújjuk ki, még egy nagy levegő, fújjuk ki, és kedves egészségünkre. Hasizomgyakorlatokat mindig kardióedzés után végezzünk, és próbáljuk úgy kombinálni, hogy alsó és felső hasizomra is egyszerre dolgozzunk. Az itt látható gyakorlatsor remekül karban tudja tartani a hasat, ha rászánjuk magunkat, hogy előtte legalább fél órát fussunk. Egészségesen táplálkozni legalább annyira fontos, mint sportolni. Most nézzünk meg egy fit receptet. Tönköly búzalisztbe csomagolt, pirított csirkemell, napraforgó maggal és rizssel. 20 dekányi felcsíkozott csirkemellfilét egy zacskóban összerázunk, 2 evőkanál tönköly búzaliszttel, egy kevés sóval, borssal és sáfránnyal. Forró serpenyőben körülbelül fél deci szőlőmagolajon kisítjük a csirkemellkockákat. Egy csomag petrezselymet apróra vágunk, megszórjuk vele a csirkemell darabokat, az egészet átforgatjuk és tányérra tesszük.
A serpenyőben maradt zsiradékban megpirítunk 15 deka főtrist, hozzáadunk 4-5 evőkanálnyi pirított napraforgómagot és körülbelül 6 dekagramm búzacsírát, amit már nem hőkezelünk, csak átforgatjuk a rizssel. Legvégül meglocsoljuk kevés olívaolajjal, és tálaláskor erre halmozzuk a csirkemell kockákat. A következő percekben a farizmunkat fogjuk megdolgoztatni, úgyhogy rögtön térdelő támaszban helyezkedjünk el, méghozzá úgy, hogy tegyük le az alkarunkat a földre, és hátra emeljük a lábunkat felváltva. Picit bemelegítjük a farizmunkat, csak föl. Emeljük és emeljük. Így tovább. Na, még 4-4 fönt, és fönt, még 3-3, 2-2, és még 1-1. Emeljük, és emeljük. Indulunk oldalra, felemeljük az egyik lábat, és a másikat. És emeljük, és emeljük. Na, még tovább. Fönt az egyik, és fönt a másik. Emeljük, és emeljük. És most rugózzunk fölfelé, csak rugózzunk, rugózzunk, rugózzunk. Fölfelé, és fönt, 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 és még 8-szor fönt, fönt. Apró pici rugók, úgyhogy toljuk a sarkunkkal a levegőt. Jó, mehet a másik láb, ugyanígy 16, csak fölfelé. Emeljük és emeljük, mint hogyha egy levegő oszlop lenne a sarkunk fölött, és azt tolnánk föl. Próbáljuk azt érezni, hogy mindig megállítjuk egy másodpercre a lábunkat. Jó, engedjük le, és most nyújtva emeljük. Pipál a lábfej, és csak fölfelé húzzuk nyújtva. Fönn és fönn. Jó, még 8x8 után leengedjük a földig, és amikor fönt megfeszítjük, akkor dolgozik igazából a farizmunk, tehát lent, és fönt feszítünk rá. Az emelésnél feszítjük meg a farizmunkat. Jó, még 4-szer, lent és 3, lent még 2, na még 1, és most letehetjük, és megy a másik láb, csak 16 fölfelé először, mielőtt leengednénk és visszahúznánk. Jó, még 8-szor, fönt és fönt, fönt, na még 4, és 3, és 2, 1, és lent fönt. Engedjük és emeljük, engedjük és emeljük, lent és fönt. Nagyon jó, még 4 darab, 4 utolsó ebből a gyakorlatból. 2, na még 1, jó, másik lábunk van hátul, oldalra húzzuk és vissza, oldalra és vissza. Húzzuk és vissza. Mindig rányújtunk. Próbáljuk úgy húzni a térdet, mintha valamilyen vízszintesen, például egy asztalon végig húznánk, hogy ne lógjon lefelé a térd. Húzzuk és vissza. Akkor dolgozik igazán a farizomnak a külső része, hogyha nem lóg lefelé, hanem meg tudjuk tartani. És hátul mindig rányújtunk. Még 2-szer, na még 1, és cserebere, jön a másik láb, és húzzuk és vissza. És húzzuk és vissza. Emeljük és vissza. Ez az. Próbáljuk magasan tartani, végig, mind a 16 ismétlésig, még tehát van 8-unk, és oldal, hátul. Húzzuk jó magasan, nem lóg le a tér, csak tartjuk a levegőben. Na, még 2-szer, és 1, és hátra indulunk. Csak picikék, fönt és fönt, fönt, tartsuk, fönt, fönt, és váltunk. Másik láb, és emeljük, emeljük. Csak fölfelé toljuk. Ez az. Jó? Nehezítünk. Egy föl, egy oldal. Egy föl, egy oldal. Fönt, oldalt. Még 4-szer, utána másik láb. 3. És 2. Ez az utolsó gyakorlatunk. Próbáljuk végig. Váltunk. És fönt, és oldal. Fönt, és oldal. Fönt, és oldal. Na, még 4. És 3, és 2 utolsó, na még 1, ez az, helyezkedjünk el törökülésben, dőljünk előre, támaszkodjunk a térdünkre, nyújtsuk előre a kart, emelkedjünk föl, engedjük le, és kedves egészségünkre. A farizom gyakorlatokat szimmetrikusan végezzük, tehát mindkét oldalra legalább 3-4-szer 30 vagy 50 sorozatot tornázzunk végig. Nem csak a sport, az egészséges táplálkozás is nagyon fontos, ezért most nézzünk meg egy fit receptet.
almás, kurkumás barnarizs fűszeres pulykamelcsíkokkal. Kevés szőlőmagolajon egy félbevágott fokhagymával 20 deka csíkokra vágott pulyka mellett pirítani kezdünk. Megsózzuk, megborsozzuk, és ha kifehéredett a hús, rácsorgatjuk az 1 mokkáskanálnyi szegfűszeggel összekevert 1 evőkanálnyi akácmézet. Az egészet összeforgatjuk, és ha a méz fölhabzott, rászórunk 2 teáskanálnyi kurkumát, és belekerül a körülbelül 20 deka előre megfőzött barnarizs is. Takarékra tesszük a lángot, megszórjuk 1 csomag apróra vágott petrezselyemmel, és hozzáadunk egy fél meghámozott és vékony darabokra vágott zöldalmát. Tálaláskor a tetejére facsarunk egy fél lájmot, az alját pedig meglocsoljuk körülbelül 4 evőkanál tejszínnel, amiben egy pici olívaolajat teszünk. További egészséges ételek receptjeit is megismerhetitek, hogyha nézitek a fittérítőket a TV Paprikán. A műsort a Sport M megbízásából a Freerun Média készítette.